abból az alkalomból, hogy ma 10 órakor nyitott meg ez az épület a közönség számára, úgy gondoltuk, hogy jelképesen birtokba vesszük, 69 év után ismét magyar tulajdonba ezt az erdélyi bástyát, és ezt jelezzük azzal is, hogy ünnepélyes keretek között felvonjuk a magyar lobogót. Mögöttünk látható épület szárny, ami a Táncsics Mihály utcára nyílik, ez lényegében József Kaszárnya néven futott be a magyar történelem soraiba. 1810-től 1833-ig épült, ami az érdekessége, hogy Kaszárnya laktanyának épült és nem börtönnek. Így kívül sose volt berácsozva az épületnek az ablakai, hiszen laktanyaként üzemelt. Majd a 48-as, 49-es szabadságharc idején itt tartották fogva rabul a magyar forradalmárokat. Egy érdekes dolgot ezzel említenék, és egy kicsit humoros is a március 15-i ünnepségek kapcsán, hogy Táncsics Mihályt a földszinti szobában helyezték el, és mivel nem volt ez korábban az épület börtön, hanem laktanya volt, így az osztrákok csak kívülről bedeszkázták az ő cellájának az ablakát. És akkor megjelent a forradalmi tömeg, akkor a Echo szekéren álló forradalmárok letérték ezeket a deszkákat, és Misi bácsi az ablakon, a földszint ablakon kiszállva lépett be ebbe az Echo szekérbe. A kiszabadítás annyira elfárasztotta őt, hogy mire a lovaskocsi átél Pestre, akkor a mai Vörösmarty téren állt a Nádor szálló, a hotelnek a tulajdonosa felállította, hogy akkor aludjon egy kicsikét a Misi, mert hogy este ő lenne a díszvendég az opera, a Nemzeti Színházban tartandó Bánkbán előadás kapcsán. De annyira elaludt a Mihály, hogy semmiképpen nem tudták őt felkelteni, teljesen pánikba is estek a többiek. Volt egy ilyen ötlet, hogy valakinek az arcát kenjék be tojás sárgájával, mert a színpadi fényben akkor úgy fog kinézni, mint a Táncsics Mihály lenne. Ezt Jókai Mór rögtön ezt mondta, hogy ezt nem szabad, mert a forradalom tisztaságában fog így csorba esni. És lényegében az volt a megoldás, hogy Jókai kiment a színpadra, hogy bejelentse, hogy a Mihályt nem tudták felkelteni, alszik, de viszont pont amikor a függönyt felhúzták, akkor egy kokárdát akkor tűzte fel a későbbi felesége a mellére, a laborfalvi Róza, és mennyire működik az önhipnózis. Jóka is szakállas volt, Misi bácsi is szakállas volt, és a tömeg azt hitte Jókaira, hogy ő Táncsics, mindenki elkezdte érezni a Táncsicsot, aki ugye ki Jókai volt, és már az előadásra nem is voltak igazából kíváncsiak a nézők. Szemben van egy szoba, teljesen üres, a mellette lévő szobában pupult, vagy pihent, vagy raboskodott Táncsics Mihály, és az onnan nyíló ablaknál lévő fadeszkákat tépték le a magyar forradalmárok, és ezen az ablakon lépett ki a 1848, amit korábban említettem. Tehát lényegében ez egy eléggé szűk kis hely, tehát ez ott itt volt mellettünk rögtön a Táncsicsnak a szobája. Nyilván akkor teljesen más volt még az épületnek a felosztása, és akkor nem ilyen körbeállhatók voltak a szobák, hanem a folyosóról cellajtóként voltak átalakítva. És rögtön fölötte lévő szobában a második szinten raboskodott Jókai. Tehát az ő levelezéséből tudjuk, hogy a Misi alatta volt. A túloldal pedig, ahol a Kossuth emléktábla van, pedig ott meg értelemszerűen Kossuth Lajos raboskodott. Ez a lőportár volt, egy magasabb épület volt, tehát két emelettel valószínűleg magasabb volt a korabeli térkép metszetek alapján. A felső szinteket 1805-ben bontották le, de viszont mint lőportár,
raktár megmaradt, tehát ugyanúgy funkcionál, de már nem akkora mértékben, mert hogy második Józsefa Kalapos király rendeletére, hogy ez a budai várnegyeden belül bármiféle lőpor vagy tüzérségi eszköz elhelyezése ez robbanásveszélyes, így zömmel Buda és Pest külterületére telepítették ezeket a lőportárakat. Maga később ez a lőportár, pedig börtönként is használták az osztrákok, ugye az 1848-49-es forradalom kapcsán, de lényegében itt nem a kiemelt politikai rabokat, tehát Táncsics, Jókai, Cucor, Gergelyt rabosították, hanem az egyszerű polgárokat, akik tehát ilyen szabókat, különböző kézműveseket, akik viszont valóban szinte részt vettek a 48-as forradalomban. Hát ez megmaradt ez az épület, ezt az amerikaiak ezt konditeremként használták.